El a kutyával, elkezdi őt fenyegetni, majd a kutyagazda utasítására megfogja a segédet. Aki határozott ugrással rögtön meg is fogja a védőkart. Jó, a következő kutya, Chili, aki szintén hasonló bemutatót fog tartani. Ugye itt látható, hogy már ugat, már szeretné azt a zsákmányt magáénak tudni. Itt is látható, hogy ez a kutyus is nagyon szereti a zsákmányt. Most gyönyörű szépen várakozik, és amint a segéd megmozdul, a kutya abban a pillanatban utána ered és elkapja. Szépen fogja, kitartja a fogást, és övé is a jutalom. Tapsoljuk meg!